Szerda reggelre halva találtak egy 26 éves fiatal férfit otthonában, Füzesavonyban, az Arany János és a Rákóczi út sarkán lévő társaságban. A bejelentés után megjelentek a rendőrök a helyszínen, körbe szalagozták az épületet. A helyszín és a halott szemle alapján idegenkezőség okozta a halálát. A feltételezett elkövetőt azonosították a rendőrök, majd az elrendelt körözés alapján már csütörtökön az esti órákban a budapesti rendőrfőkapitányság munkatársai a 10. kerületben elfogták a bűncselekmény elkövetésével összefüggésbe hozható S. Gergőt, akit átadtak a Heves megyei nyomozóknak, közölte a rendőrség. A 19 éves férfi részletes beismerő vallomást tett, ellene a Heves megyei rendőrfőkapitányság bűnügyi osztálya emberölés büntet elkövetésének megalapozott gyanúja miatt indított eljárást. Vasárnap az Egri járásbíróság egy hónapra rendelte el a letartóztatását. Az Egri járásbíróság nyomozási bírája a döntést azzal indokolta, hogy a gyanúsított 5-től 15 évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő bűncselekmény elkövetésével gyanúsítható, így szabadlábon hagyása esetén fennáll a szökés és az elrejtőzés veszélye, figyelemmel arra is, hogy a lakó és tartózkodási helyét gyakran változtatja. Emellett megalapozottan feltehető az is, hogy szabadlábra kerülése esetén újabb szabadságvesztéssel büntetendő bűncselekményt követne el.